Hello, sziasztok! Rendkívüli keto update bejelentkezés van. Január 12-e van, eljöttem futni. Ez egyik újévi fogadalmam, hogy ebben az évben minden héten egyszer tényleg el kell jöjjek futni, ítéletidő ide vagy oda, és mindeközben otthon napközben egy kicsi combizom, hasizom, karizom, tehát ez minimum kell, és ezt most már tényleg nem szeretném abba hagyni. Ilyen fogadalom már rengetegszer volt, hát most próbálkozunk újra. A másik, amiért keto update-et tartok, az az, hogy a tavalyi év elég ramagyul sikerült nekünk, tehát aki követi a mi kis életünket, az tudja, hogy Csabi epilepsziás, és a nagy nyári szénhidrát zabálásba, amit egyszerűen nem tudott megállni, mert nyaraltunk, volt minden, tehát én nem mondom azt, hogy tökéletesek vagyunk. Úgy telehette magát szénhidráttal, hogy epilepsziás gyógyszer ide vagy oda, bizony összezuhant, tehát sikeresen felérezhette az epilepsziáját, azóta is küzdünk ezzel, és itt volt az a pont, amikor elértük azt, hogy ezen változtatni kell. Tehát nyilván a Csabi már nem eszik szénhidrátot annyit, amennyit akkor, és így jutottunk el odáig, hogy felkeressük dr. Váci Pétert, akivel már személyes jó barátságot ápolunk. Őneki van a terápiás ketogén étrendje, ami nem egy nagy titok, nyilván nem fogom elárulni az összes kis csinyát, bínyát, hiszen ez az ő munkája, és én nem is vagyok orvos. De egy biztos, hogy elkezdjük a diétáját, ami nem egy nagy titok tulajdonképpen, a béláteresztést kell először is a Csabinál rendbe rakni, és aztán még, ha nem akarok nagy hülyeséget mondani, az agyvérgátat is rendbe kell rakni a Csabinál. Ezt fogjuk most elkezdeni. December óta folynak az előkészületek, tehát ürítjük ki a hűtőt. Mindent, ami nem fér bele a diétába, azt dobjuk ki. Nem dobjuk ki, bocsánat, hülye vagyok, semmit nem dobok ki, bármennyire is hülyeség ez az egész. Elég sok sajtot és tejterméket szoktunk felhalmozni a hűtőszekrényben, azt én, most vasárnap van, én azt a hét közepén fejeztem be, tehát én ettem meg az összes tejterméket, a Csabinak már rég nem adjuk oda. Ez majd visszatérek arra, hogy én hogy érzem magam ezáltal. Tehát amit most elkezdünk ebben az évben, vagy 2 évig, vagy életfogytig, nem tudom, az arról fog szólni, hogy nem fogunk enni glutént, amit nyilván egy klasszikus keto alatt sem eszik az ember glutént, nem fogunk enni tejterméket, és semmi olyan gyümölcsöt, zöldséget, amiben lektin van. Tehát pillanatnyilag itt tartunk, ez nem egy nagy titok, ezt bármelyik netes portálon meg tudod látni, tehát ennél többet nem is fogok ebből elárulni. Megmondom őszintén, akinek komoly betegsége van, akár epilepszia, cukorbeteg, rákos, bármi, ami igényelne egy terápiás ketogén étrendet, azt arra kérem, hogy ne azt kövesse, hogy mi mit eszünk, mert Péter mindenkinek személyre szabja az étrendjét, tehát nincs 2 epilepsziás, tehát semmiképp ne várjátok tőlünk azt, hogy elmondjuk, hogy mit, hogyan csináljál, és keresd fel Pétert, szerintem az a legegyszerűbb módja. A saját kockázatodra és szakrádra nyugodtan csinálsz, amit akarsz, ha nem vagy beteg, egy klasszikus ketogén étrenddel is csodákat lehet elérni, tehát semmi kétségem, de mi most komoly lépésre szántuk el magunkat, és nem gondolnám, hogy ezt egy szakorvos felügyeleten nélkül kéne megcsináljuk. Tehát mi ezért választottuk most a Pétert, akiben maximálisan megbízunk. Az én részem ebbe az egészbe, hogy ugye én főzök otthon, szerencsére ketten vagyunk, és mind a ketten ketogén diétán vagyunk, az annyi, hogy én szolidarítok Csabival, és nem fogok olyan ételeket behozni a házba, amit neki tilos. Tehát én is imádom a sajtot, Csabi is nem fog beállítani egy sajttal, és rátenni, hogy ezt csak én eszem. Tehát ilyen nincsen, tehát ezt nem fog ilyet csinálni vele. Úgyhogy én is szolidarítok vele, annyi, hogy én nem vagyok beteg, de nekem se fog ártani. Laikusként azt mondom, hogy mindenki, aki glutént, lektint és szénhidrátot eszik, meg tejterméket, biztos vagyok benne, hogy mindenkinek béláteresztés szindrómája van, csak még esetleg nem vette észre, még nem robbant fel a bomba. Nem is szeretném, tehát nem azt mondom, hogy majd fog, nem ijesztegetek senkit, de én ezt biztosra veszem. Tehát azt gondolom, hogy ez az étrend nekem sem fog megártani. Úgyhogy lassan folynak az előkészületek. Nyilván Péter jóváhagyása kell majd ahhoz, hogy mi az, amit mi nyilvánosságra hozunk ebből az egészből, azon kívül, hogy elmondtam, mert ez nem egy nagy titok. Ha ennél többet szeretnél tudni, Péternek van weboldala, van Facebook oldala, csoportunkban is tag, bármikor kérdezhetsz tőle, vannak fel videói, van könyve, amit meg tudsz vásárolni, abban nagyon sok minden le van írva.
a háttérinformáció. Úgyhogy én ezt tudom mondani. Hát ez a történet szerintem nem akarok olyat mondani, hogy 3 hónap és vége, 1 év és vége. Tehát nagyon erősnek kell lennünk ahhoz, hogy ezt mi tartanunk kell, tehát nincs mese. Minden tiszteletem azoké, akik gond nélkül tartják, és nem esnek bűnbe, nem csábolnak el, tehát mi azért nem vagyunk ilyenek, úgyhogy nagyon észen kell lenni. Amúgy ez a december hónap rám nézve, hát 70 kiló voltam január 1-én, tehát egy 4 kiló úgy felszaladt, mint a sic, pedig nem ettem túlzó dolgokat, tehát én inkább a magas szénhidrátaltalmú gyümölcsökkel vagyok bajba, tehát nekem az a nagy problémám. De most meg kell állnom, ez van, úgyhogy egy nagyon tiszta ketogén étrendet fogunk tartani, ami hát sikerülnie kell. Tehát nem tudok más mondani. Úgyhogy ez van. Tiszta ketó, egy kis sport. Nézzétek meg, hol vagyok, ilyen szép helyen. Bár sokkal szebb helyen sétáltam az előbb egy kis folyó partján, csak ilyen tínédzserek, ilyen cross motorokkal akkor az alcsaptak, hogy ide el kellett meneküljek. De mindegy, most már kicsit hideg van, kicsit késő van. Megyek haza. Úgyhogy ez fog most velünk történni. Időnként szerintem minden hónapban jelentkezem egy update-tel. Úgyhogy ez fog történni. Jók legyetek! Sétálok már hazafele, csak közben eszembe jutott, hogy amit ígértem, hogy a saját állapotomról beszámolok ugye az elmúlt 1,5 hónap borzalmas kajáival, tehát nagyon sok olyan gyümölcsöt ettem, ami magas szénhidrát tartalmú. Néha ettem azért olyan karácsonyi desszertet, amit valaki megkínált egy vendégházba, és azt elfogadtam. És ezen kívül az utolsó hetekben ugye én ettem meg az összes sajtot, tejterméket, mint azt mondtam az előbb. Hogy érzem magam? Borzalmasan. Tehát elég régóta fáj a vállam, ami lehet mentális is, mert nagyon nagy terhet cipelek, most úgy érzem, sok a baj. De egyszerűen nem, kis összeállt egy csomóba itt a csukjás izmom, vagy mi a fene, tehát az is fáj. Betonnak érzem a lábaimat, tehát mint aki nem is tudom, tehát semmi ruganyosság az égvilágon, semmi. Az izületeim is fájnak egy kicsit, tehát lépcsőzésnél érzem a térdemet, olyan vagyok, mint egy vénasszony, nyűgös vagyok, kattog minden csontom, izomzatom, borzasztó, tehát és energiám az a 0, tehát hogy ez most a túlzott tejtermék bevitel az elmúlt 2-3 hétben, plusz a low carb étrend, ugye, amit még el akartam kezdeni, amit még ugye nem fejeztem be, hogy én low carbot szoktam tartani, és néha belehúzok egy kis jó pár hónap ketóba. Most megszűnik, tehát a low carbot is elhagyom, marad a ketó étrend, mert fizikailag érzem magam ramatyul, tehát ennyi. Úgyhogy tényleg szép dolog a low carb, de sajnos nem a tökéletes megoldás nekem. Úgyhogy ezt akartam még elmondani, találkozunk nem sokára. Jók legyetek!